Tamási Város önkormányzatának képviselőtestülete 2021. évi utolsó ülését tartotta, ahol a város látképét érintő témában is döntés született. Több fontos döntést is hozott a város képviselőtestülete. Ezek körül talán kiemelném a polgármesteri hivatal felújítása, tervezés előkészítéssel kapcsolatos döntéseket. A belügyminisztériumtól 104 millió forintot kaptunk a polgármesteri hivatal komplex felújítására, illetve ennek az előkészítésére. Ez azt jelenti, hogy a kiviteli tervek és a közbeszerzési eljárást tudjuk fedezni ebből a költségből, majd a feltételes közbeszerzési eljárást követően számítunk a belügyminisztérium támogatására, tehát akkor fog kijönni az összeg, amely az épület teljes komplex kivitelezési felújítását jelenteni fogja majd. Gyakorlatilag a pincétől a padlásig, ahogy szokták mondani, tehát az épület kívül belül megújul. Ebbe egy picit talán az a nehézség, hogy az város szimbolikus történelmi léptékű épületéről van szó, ami a városházát illeti. Szeretnénk megőrizni a jelenlegi formáját, és a jelenlegi forma mögé a legmodernebb technikát szeretnénk telepíteni, mint épületgépészeti, mint épületautomatikai szempontból. Gyakorlatilag az elmúlt másfél évtizedben a város szinte összes középülete megújult, a városházat hagytuk a végére. A hónap elején a közösségi oldalon szembesülhettek a városlakók azokkal a tervekkel, melyek a hivatal épületének megújult formáját prezentálják. Itt egy kérdést szegeztek a városvezetőknek, méghozzá azt, hogy valóban megszűnik-e a parkolási lehetőség a Kossuth téren. Közösségi oldalokon már közzétettük azt, hogy fog kinézni az új épület, tehát a látványtervek itt már láthatóak. Érdekes módon a pozitív megnyilvánulások mellett legtöbben azt kérdezték, hogy hova tűnnek majd a parkolóhelyek. Ez azzal van összefüggésben, hogy gyakorlatilag az épület, a felújított épület a régi funkcióját fogja ellátni, tehát teljes egészében a polgármesteri hivatal működésének fog helyet adni, illetve egy kis városablakot is tervezünk, ahol a helyi szolgáltatók kapnak majd lehetőséget ügyfélfogadásra. Ezen kívül a jelentős változás az, hogy áthelyezzük a főbejáratot a tervek szerint. A mostani Szabadság utcai kicsit félreeső főbejáratot megszüntetjük a tervek szerint, és a Kossuth tér felől egy nagyobb, mondhatom, hogy impozánsabb főbejárata lesz a felújított hivatalnak, tehát szeretnénk ezt a patinás épületet megünnepelni, hogy az építészek mondják egy olyan főbejáratra, amire a főbejárattal, ami város főterére fog nézni. Ez érint parkolóhelyeket is, közvetlenül az épület előtti Kossuth térre néző területen, de ezeket pótolni fogjuk a tér másik felén, másik területén és a városközpontnak az egyéb pontjain, tehát mindenkit meg fogok tudni nyugtatni, vagy mindenkit megnyugtatok, hogy a városközpont nem fog parkolóhelyeket veszíteni. Zárt ülésen a katolikus negyedről, illetve a fürdőt érintő fejlesztésekről is szó esett. Emellett két másik projektunknak is elindul majd a közbeszerzési eljárása. Az egyik a katolikus oktatási negyed kialakítása. Itt is elkészültek a tervek, és hamarosan a közbeszerzési eljárás végén kiválasztásra kerül a kivitelező. Itt egy épületünkben fog majd helyet kapni a mostani 8 osztályos gimnázium mellett a katolikus óvoda, katolikus alsó és felső tagozat, és egy nagy tornacsarnokkal is bővülni fog a jelenlegi épület. A harmadik fontos döntés szintén egy nagy beruházásunkhoz kapcsolódik. A régi fürdő felújításának a tervei is elkészültek. Ennek a közbeszerzési eljárása is kiírásra került, tehát abban bízunk, hogy a tavaszi hónapokban elindul a polgármesteri hivatal, a városháza felújítása, a régi fürdő felújítása és a katolikus negyed is.